Hello, Péter vagyok. Innovációm lényege, hogy miután kiürül, ebből ne ez váljon, hanem ez. Ami aztán később lehet ez, vagy ez, vagy ez, de akár újra ez is. Technológiánk segítségével lehetőség nyílik a kiürült nyomtatótonerek közel 100%-os újrahasznosítására. A műanyag részekből legranulátumot gyártunk, a visszamaradt nyomtatóporból pedig színező mesterkeveréket és a kinyert fémalkatrészeket is újrahasznosítjuk. Hiszek abban, hogy együtt jelentős mennyiségű másodlagos nyersanyaghoz juttathatjuk az ipart, munkát biztosíthatunk csökkent munkaképességű embertársainknak, és megoldhatunk egy jelenleg nem megoldott környezetvédelmi problémát is. Hiszen ne felejtsük, a világot nem apáinktól örököltük, hanem unokáinktól kaptuk kölcsön. Köszönöm.